Ének anyámról. Ó, most adj erőt, Isten, Istenem, hogy méltón zengjem árva énekem. Róla, ki csöndes mártír volt szegény, s hang nem hatolt be két szegény fülén. Meghalt a hang, régen meghalt neki. Fülébe szóltak még gyermekei, oda tapasztva forró ajkukat, aztán eszalmaszál is elszakadt. A betű maradt csak, a holdbetű, élő hang helyett, ó, bekeserű. Aztán szelíd, vigasztaló barát szemén át jött el hozzá a világ. Hogy csüggötte két drága szürke szem szánkon, mit mondunk, igene vagy nem? S próbálta kínlódva olvasni lesz szemmel, mit fel nem fogott a füle. Ki jót akart, mellé telepedett, s írt neki. Én nem írtam eleget. Ifjam még sorsa ellen lázadó, később csupa bölcs rezignáció. Virágot ápolgatott, olvasott, ha házi gondja olykor elfogyott. A fecske megérkezett csicseregve, s nem hallotta ő, pedig úgy szerette. Beethoven zongorázott a leánya, búsan támaszkodott a zongorára. Tapsok közt olvasott fel a fia, nem tudta, milyen verse hangsúlya. A rádiót, bejó, nem érte meg. A mennydörgésre csak megremegett. A nagy harang, ha szólt szilveszter éjjel, ő ült akkor is folytó csöndességben. Fájtak benne madarak, gyermekek, csak a néma virág nem sebezett. Ha van igazság, hallania kell most mindent, ami lelket fölemel. Madarak ezerhangú kórusát, a tavaszodó mennyországon át, Beethovent, amit maga dirigál, s zenekarában 1000 angyal áll. A konduló mély érchangú harangot, amit idelen közelről se hallott, a gyermekeit és az unokáit, ahogy hangjuk fölhat a mennyországig. Itt örök csendre kárhozott füle, ott örök muzsikával van tele. S ha Isten van, meg nem szűnik soha mindent kárpótló szimfónia.